az Orbico Hungary, lehet mondani, Magyarország legnagyobb disztribúciós vállalata, értékesítéssel és logisztikai szolgáltatással foglalkozunk. Jelenleg 220 fő dolgozik a cégnél. A belső kommunikációnk az elég sok csatornán zajlik, és ez főleg e-mailes volt a kezdeti időben, illetve a Covid érkezésével a SharePoint rendszert kezdtük el nagyon intenzíven fejleszteni, és a Teams is, mint ilyen csatorna belépett az életünkbe. És ez évtől pedig érkezett a chatbot. Ugye a korábbi belső kommunikációnk az főleg az e-mailre korlátozódott, ez egy nagyon nehezen követhető platform volt, nem tudtuk, hogy mikor nyitja ki a munkavállaló az e-mailt, hogyan reagál rá, a raktárosokat egyáltalán nem tudtuk elérni ezen úton, a területi képviselők megint egyszerűen követhetetlen volt, úgyhogy ez nagyon bizonytalan volt, hogy tudunk velük kapcsolatba lépni. Ez például a Covid helyzet erre nagyon tökéletesen rávilágított, hogy egyszerűen így több időbe tellett egy információt eljuttatni hozzájuk. Szóval a kezdeti probléma az e-mail volt, hogy az e-maillel nem értük el gyorsan a munkatársakat. Erre válaszul elkezdtük a SharePoint építeni, ahol egy nagyon rövid idő után hihetetlen mennyiségű tömegű anyag és információ helyeződött el. De megint szembesültünk azzal, hogy a munkatársak nem használták a SharePointot, nem értek el ehhez. Számomra a chatbot volt, és ez nagyon, nagyon felkeltette az érdeklődésemet, mert hogy nagyon sok mindent össze tudtunk linkelni a SharePoint oldallal, de a másik kiemelkedő szerep pedig az volt, hogy mindezt a Teams-be tudtuk integrálni, mert hogy a Teams-et is nagyon intenzíven elkezdte használni a munkavállalói csapat, és nem akartunk egy újabb platformot, egy újabb felületet nyitni még a kommunikációnak, hanem pontosan ugyanide szerettük volna ezt beintegrálni. Tehát azt gondolom, az első fontos feladata már maga a korai bevonás volt, de azon túl volt egy ilyen nagyobb kampányunk is, amikor egy ilyen offline nagy rendezvény, 2 nagyobb rendezvényen igazából elvittük Artúrt, és nem csak bemutattuk, hanem pont Artúron keresztül bizonyos aktivitásokra aktivitásokat kértünk a munkatársaktól, aminek a célja az volt, hogy kezdjék el a menüpontokat használni, mindezt azért ilyen játékosabb formába, és kezdjenek ezzel az egész Artúrral megbarátkozni, kvázi legyen ilyen szállóige, hogyha akarsz valamit, akkor menj Artúrhoz, és ezt el is értük. Tehát mindezen akcióknak köszönhetően itt most már egy 80%-os regisztráció van a Artúrhoz, és hát nagyon reméljük, hogy év végéig ez még magasabb lesz. Azt elmondhatom, hogy Artúr igazából az egész munkavállalói életciklusban jelen van már, egészen onnantól kezdve, hogy részt vesz a munkavállalói ajánlási programba, hiszen rajta keresztül jutnak már el hozzánk önéletrajzok, de részt vesz az onboardingba, a különböző cross-divizionális onboardingokba, részt vesz a tudás visszacsatolásba, részt vesz nagyon komolyan a különböző munkaügyi adminisztrációk könnyítésébe, különböző juttatásokhoz való hozzájutáshoz, hogy mégis ez hogyan lehet, kinek jár, és mikor adható, és hát nagyon sok engagement programba, team building programba aktívan részt veszünk, és véleményeket is kérünk a munkatársaktól Artúron keresztül. Hát az Orbicónál valóban nagyon diverza a különböző technikai eszközöknek a használata, és ezért nagyon fontos volt, hogy mindezt egy csatornán lehessen elérni. A területi képviselők tabletet használnak, a raktári munkatársak telefonon keresztül, oda feltelepített Teams-en keresztül, az irodai munkatársak pedig laptopon keresztül kommunikálnak. A chatbot ez egy közös platformra hozza valamennyi munkatársat, hisz ezen keresztül valamennyi eszközön elérhetők ők ugyanabban az időben. Számunkra nagyon fontos szempont volt az, hogy már a meglévő eszközeinket és a meglévő platformjainkat szélesítsük. Tehát létezett a SharePoint, létezett a Teams, és szerettük volna ebbe beágyazni a chatbotot, és nem egy önálló külön platformot nyitni neki. Ez egy fontos szempont volt. Másrészt pedig adatbiztonság szempontjából ez egy nagyon támogatott dolog volt a cég részéről is.
Ennek következménye az, hogy egyrészt mindenki ugyanaz a tartalomhoz, ugyanaz az információhoz jut el, de van még egy másik nagy előnye is egyébként a chatbotnak, hogy tudjuk kategorizálni is az információkat, célzottan célcsoportoknak is eljuttatni. Tehát egyben szinergiát is teremt, de tudunk specifikusan is információt eljuttatni. Örömmel elmondhatom, hogy most a 2021-es adatok az erre vonatkozó részre egy 9%-os elégedettségi növekedést mutatnak, és persze ez is több szegmensből áll, és ebből a legmagasabb, ami 15%-os elégedettség, az arra mutat, hogy mennyire elégedett azzal, hogy milyen gyorsan kapja meg az információt a munkatárs. Úgyhogy ennek így nagyon-nagyon örülünk. Nagyszerű jövőbeli terveink vannak. Először is szeretnénk megnyerni a hiányzó 20%-ot, hogy használja ezt a chatbotot. A második, maga a chatbot az nem egy HR kommunikációs eszköz, legalábbis mi nem csak erre szeretnénk használni, hanem a többi üzleti területnek a belső kommunikációjára is. Már most vannak olyan menüpontjaink, ahol elhelyeztünk üzleti területeknek információit, logisztika, sales, pénzügy. A jövőbeni tervünk az, hogy januárban már felkészítjük ezeknek az üzleti területeknek az adminjait, hogy tudják minél jobban is használni ezt az eszközt. A harmadik nagyon fontos terület, rengeteg adat van a chatbotban. Pontosan a HR stratégia szempontjából nekem fontos, hogy ez egy adatvezérelt stratégia legyen a jövőben, és ebben nagyon-nagyon jó eszközt látok.